Mai nap reggelén Magyar Péter nyilvánosságra hozott egy hangfelvételt, amely korábbi állításait bizonyítja. A meghallgatását követően egy tüntetést jelentett be a legfőbb ügyészség elé. Ezután a tüntető tömeg a Kossuth térre vonul. A Balzac pont után. Jó, na olyan jól sikerült az interjúnk, láttam irányítani. Nagyon jól sikerült, köszönjük szépen így utólag, és hát nagyon jól sikerült, igen, nagyon jó nézettségeket generált. Szóval az a kérdésem, hogy szerinted Varga Juditnak a reakciója a ma kiadott hanganyagra, az valójában... Újabb reakció most délután. Az valójában Varga Juditnak voltak a szavai, vagy inkább valaki másnak felülről, vagy bármi? Hát én ezeket a szavakat nem ismerem tőle. De ezt inkább nem kommentálnám. Ez nagyon szomorú sztori, úgyhogy ezt inkább nem szeretném. Miért van nekünk ügyészségünk és igazságszolgáltatásunk egyáltalán, ha az igazságügyminiszter beismeri, hogy hozzányúltak a nyomozati anyagokhoz az évtized legsúlyosabb korrupciós bűncselekményében, amelyben kiderült, hogy a végrehajtók vezetője Rogán Antal propagandaminiszter embere volt? Miért van nekünk ügyészségünk és igazságszolgáltatásunk egyáltalán, ha maga Rogán Antal propaganda miniszter dönti el, hogy milyen tartalmú nyomozati anyag kerülhet majd a bíró elé? Miért van nekünk ügyészségünk és igazságszolgáltatásunk egyáltalán, ha előfordulhat az, hogy az igazságügyi miniszter helyettese, Völner Pál, nem sokkal itt dolgozott pár méterre, aki a vád szerint vesztegetési pénzeket vett át a végrehajtói kar elnökétől, már fél évvel korábban értesülhetett a feletteseitől az ellene folyó nyomozásról. Péter, hogy halad a pártalapítás? Rajta vagyok, köszönöm. Sikerülhet a magyar, az európai parlamenti választásukra a pártalapítás? Azon vagyok, nagyon fontos lenne, hogy megmutathassuk azt az eredményt, ami a Holdról, de a parlamentából bizonyosan látszik. Nagyban gátolják a pártalapítását? Természetesen mindent elkövetnek a parlamenti kolostorban, hiszen érzik ezt a nyomást. És ezt a hitet, ami a magyar emberekből jelenleg árad fel. És ha sikerül pártot alapítani, és eljutok az európai parlamenti választásokra, mi a célja? Mit próbál elérni ott? Hogy Magyarországnak egy más arcát mutassuk Európában, és a magyarokat valóban képviseljük Brüsszelbe és az uniós intézményekben, kritikusan, de konstruktívan, ahogy ezt egy európai országhoz méltóan kell. Mit gondol az előbb készített interjú, élőben interjú miért készült? Én bárkinek adok élőben interjút, ezt megmondtam, és örülök, hogyha a közmédia ugyan még nem keresett, nagyon szívesen beszélek az M1 híradóba, beszélek a TV2-be, az Index, aki szívesen adok interjút, valamiért nem kerestek, és örülök, hogy a propaganda média egyik munkatársa most élt a lehetőséggel. Aztán lássuk meg, hogy tényleg leadták-e élőben, vagy utána letiltják. Én próbálkozom. Próbálok minél több magyar emberhez eljutni. Ez volt a Balzac, köszönjük szépen a figyelmet, dobjatok egy lájkot és egy feliratkozást.